különösen a gazdag növényállományú kiskertekben újra szaporodik az úgynevezett poloska szaggú szilvadarás. Ez a kártevő a tojását a szilva és a ringló virágaira rakja. Ilyenkor viszont már a hernyó benne van a gyümölcsben, később kirágja magát a gyümölcsből, bebábozódik a földbe. Ezért, ha kártételt észlelünk a ringló és szilvafákon, akkor jövő tavasszal, sziromhullás idején föltétlenül meg kell permetezni a ringló és szilvafákat, rovarkártevők, mégpedig rágó rovarkártevők elleni permetezőszerrel.